hiszen lényként nem identifikáljuk azt, hogy most férfi vagy nőként létezünk. Ezzel együtt nagyon fontos természetesen a egy kicsit a szervezethez visszatérve, és ezt meg, ha megtudhatnánk azt, hogy lett Katalin a Szientológiai Egyház magyarországi vezetője? Összeáll egy testület, akkor szavaznak, vagy központból van egy irányítás, mit szólnak ehhez a központi szervek, milyen kapcsolat van e között? Egy kicsit éppen azért, hogy bizonyos ködöket eloszlassunk, ezt a kapcsolatrendszert jó, hogyha megismerjük. Igen, hát akkor egy kicsit személyesen, én 5 éve vagyok egyébként az egyház tagja, tehát ezt lehet akár azt mondani, hogy nem egy túl hosszú idő, ugye? Adott esetben, mint hogyha valaki beleszületik, úgymond egy egyházba, és ez egy hagyományos, tradicionális vonal. Ez is mutatja a modernséget, úgymond. Tehát igen, egy élethelyzetben találkoztam az egyházzal, egy képviselőjével, és egyszerűen megragadott az a dolog, az a szituáció, amiben belekerültem, sikerélményt adott, és elkezdett érdekelni, foglalkoztatni. Nagyon sokat olvastam, tanultam, képződtem, haladtam, auditáltam, igen, nagyon gyorsan, viszonylag. És előtte milyen foglalkozást űzött, illetve most is kell, így van, mi volt a civil életben? Kommunikációval foglalkoztam, pedagógusként kezdtem a pályám, hosszú ideig kommunikációs tevékenységgel foglalkoztam, cégvezetők tanácsadásával, szervezetfejlesztéssel, és bevallom őszintén politológus is vagyok, tehát én azért körülnéztem azon a területen is, mert hogy mindig izgatott a társadalmi változás és az ehhez való hozzájárulás. Megnéztem, hogy mit lehet azon a területen tenni, és aztán inkább a civil oldalra szavaztam, és azt látom, hogy itt valóban hatékonyan lehet jó szándékú tevékenységeket elérni. Tehát visszatérve, köszönöm, hogy az elnöki pozícióhoz mire van szükség, tehát nálunk ez nem egy szavazás, vagy egy bizonyos idő utáni eléréssel történik, nem, de bizony meg kell felelni nagyon sok mindennek, különösen egy ilyen pozícióban. Elsősorban nyilván ez egy bizalmi megbízatás, egy lojalitás, egy képzettség, az auditálásban való elért szint adott esetben, és nemzetközileg mindenképpen egyfajta megfelelés, ami ezzel jár. Nyilván az elnöki pozícióhoz jár egy kommunikációs készség, ami adott esetben megvolt előzetesen, és visszatérve én ezt szeretném képviselni, tehát változtatni stratégiailag azon, hogy információt adjunk magunkról. Nagyon sok tévhit él a társadalomban, az emberekben, különféle vezetőkben, megdöbbentő, nagyon sok vezetővel találkozom mostanában, és megdöbbentő, hogy mit gondolnak rólunk, és mi mindent nem tudnak rólunk. Szabad valamit ebbe hozzávetni? Sokszor én nekem kellett védeni a szientológiát, mert ugye egy olyan, mondhatnám, babona terjedt el, hogy a szientológia tulajdonképpen egy titkos világkormányra, egy titkos hatalomátvételre, a demokráciának egy titkos manipulációjára törekszik. Ez úgy egész komoly emberektől, tehát magas beosztás emberektől hallottam, nem a nép egyszerű gyermekeitől, amit én először humorosan fogtam fel, de annyit hallottam, hogy ez is egy dolog, hogy az állam és az egyház közötti viszonyban ez is beletartozik, hogy a szientológusok tényleg a hatalomátvételre törekszenek? Hát nyilvánvalóan nem természetesen a vélemény, nem. de hát erről is kellene kommunikálni az emberekkel. Azt hiszem, talán itt egy pillanatra hadd vessek közbe egy gondolatot. Talán a gyors elterjedése közben a Szientológiai Egyháznak nem volt arra sem energiája, sem gondolata, hogy megfelelően kommunikálja a társadalom megfelelő részében a dolgokat és tényeket, és ehelyett ilyen legendaképződés indult el az egyházzal kapcsolatosan, ami sok pletykára, félreértésre, zsákutcára is, intrikára is ajtót nyitott. Igen, illetve nyilván azért bizonyos értelemben a hatékonyság azért látszódik, tehát nagyon sok területen, és ez is ilyen bizonytalanságot, bizalmatlanságot szült, miközben mi azt gondoljuk,
hogy ha már befolyással szeretnénk lenni, akkor egyetlen dologra, hogy észszerű világ alakuljon ki körülöttünk, és hozzá tudjunk járulni ahhoz, mert úgy gondoljuk, hogy rendelkezünk azzal a technológiával, nagyon sok olyan értelmes dologgal, amivel változtatni tudunk ezeken az állapotokon, ami körülvesz minket. Mind erkölcsi szinten, mind minden egyéb formában, tehát ez egyszerűen tarthatatlan, amilyen világban élünk. Az egyház tagjai, azok az iskolázott réteghez tartoznak, a középréteghez, vagy inkább az iskolázatlan réteghez? Ha úgy nagyjából most nyilván... Nagyon nehéz ezt meghatározni, mert mindegyik körből vannak tagjaink. Azért mégis azt mondom, hogy mivel nagyon erős nálunk a tanulás, a képzés, tehát ez feltételez egyfajta iskolázottságot, igen, ugye? Így van, tehát nyitottságot a képzésre ilyen módon, de nincs ilyen meghatározásunk, bárki felé nyitottak vagyunk, természetesen. Igen. Nők vagy férfiak vannak abszolút többen. Vegyesen. Mert azért a keresztény oldalon talán azt tudjuk mondani, hogy 2/3 hölgy, 1/3 férfi, az aktív tagok száma. Igen. Nyilván nem a született katolikusokról beszélünk, mert azok nagyjából lefedik talán 50-50%-ban, de a templomba járó, a hitüket gyakorló emberek azért a kereszténységben a nők jóval többségben vannak. Nálunk ez abszolút egyforma aránynak tekinthető. Viszont most a nők védelméről hadd mondjak valamit. Ahogy most megismertük, a szientológiai vallás az épít egy objektív és optimista szubjektumra végső soron. Magamban kell megtalálni az istenséget, ugye ez az alap. Most ugye a hölgyek azok sokkal emocionálisabbak, tehát könnyebben tudnak befelé nézni és érezni. Mi férfiak egy kicsikét ebbe bénábbak vagyunk. Vagy talán inkább a racionalitás oldaláról. Ez egy rossz közhiedelem. Most a férfiak borzasztóan érző lények, ezt mi tudjuk leginkább nők. Köszönjük szépen a férfiak nevében. Igen, és valóban tehát az auditálások során is ez abszolút visszaigazolódik. Tehát egyforma arányban vesznek részt az auditáláson, nyílnak meg ugyanúgy a férfiak, mint a nők, hiszen ugyanazokkal az érzésekkel rendelkeznek. Az egy más dolog, hogy milyen hatás éri őket, és hogy folytódnak el ezek az érzések, ami egyébként bizonyos problémákat is okozhat. Nyilván ez egy ilyen társadalmi tanulásból kialakult szocializációs folyamatnak a része. Így van. Úgyhogy én ezt megvétózom. Köszönöm szépen a férfiak nevében. Vártam is, hogy megvétózza, de így nagyon aranyos. Milyen intézmények vannak, még van néhány percünk. Gyorsan szaladjunk végig, akár Magyarországon, akár nemzetközi szinten. Hallottuk ezt az akadémiát. Igen. Tulajdonképpen maga az orgnak nevezzük tehát a központi intézményünket, ahol az akadémia működik, és ahol az auditálások zajlanak, tehát a lelkészi tevékenységeink, illetve különféle olyan társadalomjobbító képzéseket bevezető tanfolyamokkal segítjük azokat a személyeket, akik első lépésként megjelennek. Adott esetben igen. Stressz, tehát mi nagyon ellene vagyunk mindenféle gyógyszeres kezelésnek, ami kifejezetten ilyen lelki és egyéb ilyen eredetű pszichés hatású. Igen. Nem az antibiotikumnak. Nem, természetesen. Ezt szeretném hangsúlyozni, mert ez is elterjedt. Tehát természetesen, ha valaki beteg, testi tünetei vannak, nem mindenképpen orvoshoz kell fordulnia, ezt valljuk. De azt gondoljuk, hogy túlzásba vívődött úgymond a társadalomban a gyógyszeres kezelés, olyan esetekben is, amikor fölösleges, így van. És ezek a szerek gyakran olyan drogokat tartalmaznak. Pszichés problémákra, nyilván ez egy társadalmi jelenség, igen. De gyógyszerrel mindent nem lehet megoldani. Így van, és ezek további pszichés problémákat szülnek sajnos. És azt tapasztaljuk, hogy már gyerekkorban, kisiskolás korban ezek a szerek kezdenek terjedni, mi ezeket egyáltalán nem támogatjuk. Számítógép nem járul hozzá ehhez a pszichés betegséghez, gyengüléshez, hát egyáltalán a technika túlzott használata? Igen, ez is. Tehát értelmes célokat kell kitűzni, mi ezt valljuk. Egyébként például a tanulás terén rendelkezünk olyan tanulási technológiával, melyet szintén Ron Hubbard
hozott létre, amelyet alkalmazunk is iskoláinkban, és más egyéb iskolák is már kezdik ezt átvenni, ami borzasztó hatékony, és a gyerekek nagy örömmel, kedvel tanulják azokat az egyébként hétköznapi tantárgyakat is ennek segítségével, ami mellett sokkal kevésbé ülnek a kompjúter mellett órákon keresztül, és valódi célt tudnak látni maguk előtt. Tehát hallottunk akkor iskolákról, általános iskolák, vannak egyetemek. Vannak börtönprogramjaink például, így van, tehát visszaállítani, rehabilitálni azoknak a személyeknek a társadalomba való visszahelyezését. És ez is így van, és ez egy komplex program. Hogyha valaki például a drogok a hatalma alá kerül, akkor van egy olyan szervezetünk, a Narconon, amely segít bizonyos programmal ezekről a szerekről való visszaállást, alkohol, és teljesen alkohol, dohány. Pontosan. És ezek borzasztó hatékony, nagyon jó eljárások, mert nem egyszerűen csak testileg célozza meg ezeket a függőségeket, hanem egyszerűen egy visszaállító, rehabilitáló programon vesz részt a személy. Gondolom egy lelki akaratot, egy lelki határozottságot. Így van, hát vissza kell találnia, és ugyanúgy célt kell találnia a társadalomban, a családban, tehát ezek mind segítő programok. Tehát, hogyha jól tudom, akkor, és összefoglalom, akkor lényegében a szientológia egy olyan jó értelembe vett pszichotechnológia, ami segíti az embert visszatalálni önmagához, és önmagában felismerni az istenséget. Gyönyörű. Ez körülbelül ami kijött, igen. És ehhez bizonyos intézményes segítőprogramok találkoznak. És akkor hadd bővítsem azzal, hogyha ezt minél több embernél meg tudjuk tenni gyakorlatilag segítségként, akkor el tudjuk képzelni, hogy a társadalom jobb irányba tud ugye elmozdulni és működni. Tehát, hogyha egy épeszűbb gondolkodású és működésű, egészséges gondolkodású és szervezetű személyekből áll a társadalom, akkor remélhetőleg jó irányba fordul. Szóval a szientológia, még egyet hozzáteszünk, egy optimista nevelés programra épülő vallásfelekezet. Így van, igen. Akkor ez így kerek a kép. Még talán annyit, hogyha van néhány perc, hogy Európában létszámban mekkora ez, Magyarországon létszámban mekkora. Vagy világviszonylatban. Azért is nehéz meghatározni ezeket a számokat, mert vannak ugyan bizonyos tagsági jellemvonások, de ugye hívőnek tekinthető az is, aki már valaha valamilyen kapcsolatba került. Így van, tehát ez mondjuk Magyarországon egy 60 000-es nagyságrendet is elér, vagy akár e fölött van, de nyilván vannak, akik rendszeres gyakorlói, úgymond az egyháznak, ez olyan 10 000 fő alatti létszám, 5 és 10 000 fő között. És a lelkipásztoroknak a száma? Ez több mint 200 fő fölött van. Igen, Magyarországon. Veit Katalin, nagyon szépen köszönjük, Isten áldását kívánjuk a munkájukra. Szigeti Jenő, tanár úr, nagyon köszönjük a szakértelmet. Vigyázzanak önök is, kedves nézőim, a lelkükre, az nagy érték, és próbálják meg a lelki egyensúlyokat megtalálni a hétköznapokban. Isten áldja önöket, viszontlátásra!